A mai alkalommal a medence alapi izmokat fogjuk megtornáztatni, amibe beletartozik a végbélzáró izma, a húdcsőzáró izma és a hüvelyizma. A gátizomtorna az nagyon fontos, főleg a várandóság idején, mert segít a szervezetünknek felkészíteni a szülésre, és a szülés utáni regenerációban is nagyon fontos szerepe van. A mai gyakorláshoz 2 darab párnára lesz szükség, vagy egy vastagabb párnára, illetve egy takaróra. Arra kérlek, hogy a gátizomtorna elvégzéséhez helyezkedj el a jógaszőnyegeden úgy, hogy a bal oldaladra fekszel, 2 párnát helyezz el a fejed alá, olyan magasságba, amilyen számodra kényelmes, majd a takarót azt pedig helyezd a 2 térdet közé. Orrodon vegyél egy mély lélegzetet, a szádon keresztül engedd ki, és a gyakorlat végzése közben nyugodtan hunyd be a szemedet. Az alul levő kezedet nyugodtan tedd a fejed alá, vagy helyezd a párnára, ahol számodra kényelmes, a felül levő kezedet pedig teheted nyugodtan a pocakodra, vagy pedig támaszkodj meg a mellkasod előtt. Tudatosíts elmédben, hogy most gátizomtornát fogunk csinálni. Orrodon vegyél egy mély lélegzetet, majd a szádon keresztül engedd ki. Egy rövid bemelegítéssel kezdjük. 2 térded legyen összeérintve, összezárva a takaródon, és a 2 lábfejed is legyen összezárva. Majd belégzésre nyisd a térdedet úgy, hogy a 2 lábfejed összeérintve marad, és kilégzésre engedd vissza. Belégzésre emeled föl, és kilégzésre engeded vissza. Belégzésre lassan emeled föl, kilégzésre engeded vissza, majd megint emeled föl, és engeded vissza. Még egy párszor elvégezzük ezt a gyakorlást. Figyelj arra, hogy most csak a gát területén fogunk dolgozni. Tested többi része legyen laza, legyen feszültségmentes. Még egyszer nyisd a térdedet, majd helyezd vissza kényelmesen a takaróra. Orrodon vegyél egy mély lélegzetet, és ahogy a szádon kiengeded, most vidd a figyelmedet a végbélzáró izmára. Belégzésre szorítsd össze a végbélzáró izmát, és kilégzésre lazítsd el. Belégzésre szorítsd össze, és kilégzésre lazítsd el. Ez a végbélzáró izmom az, ami a széklet visszatartást is koordinálja. Belégzésre szorítsd össze, és kilégzésre lazítsd el. Ez az izommunka segít az aranyér kialakulásának a megelőzésében. Ami szintén megjelenhet, akár a szülésnél, a szülés után az erőlködés hatására, de ennek a gyakorlásával ez megelőzhető. Csak a végbélzáró izmában legyen most mozgás. Belégzésre szorítsd össze, és kilégzésre lazítsd el.
Még 5-ször ismételd el a be- és kilégzést, úgy, hogy közben a végbélzáró izmát húzod össze, és lazítod el. Majd vidd át figyelmedet a húdcső záróizmára, és ugyanezzel a módszerrel belégzésre szorítsd össze, és kilégzésre lazítsd el. Belégzésre összeszorítod, és kilégzésre ellazítod. Ez a húdcső körüli záróizom az, ami segít a vizelet visszatartásban. Ennek a gyakorlat végzése segít a stresszinkontinencia kialakulásának a megelőzésében, ami szintén előfordulhat a várandóság ideje alatt, főleg az utolsó trimeszterben. De később a nőknél ez egy általános probléma, a változó korban is. Ezért nagyon fontos mindig, hogy a gátizomtornát azt rendszeresen végezzük. Most törekedj arra, hogy csak a húdcső záróizmában legyen ez az izommunka. Belégzésre összeszorítod, és kilégzésre ellazítod. Belégzésre szorít, kilégzésre ellazít. Közben figyelj arra, hogy a tested többi része legyen feszültségmentes. Állad, állkapcsod laza, az arc izmai ne legyenek megfeszülve. Most csak a medence alapi izmokon dolgozunk. Csak a gát területe aktív és passzív most. Még 5-ször ismételd el a húdcső záróizmának az összeszorítását és az ellazítását. Majd, ha 5-ször elismételted, most vidd át figyelmedet a hüvelyedre és a hüvelyedben levő hosszanti izomra. Belégzésre szorítsd össze ezt az izmot teljes hosszában, és kilégzésre lazítsd el. Belégzésre szorítsd össze, és kilégzésre lazítsd el. Belégzésre összeszorítod, és kilégzésre ellazítod. A hüvely izmának megtornáztatására azért van szükség, mert segít felkészíteni hüvelyünket a szülésre, illetve a szülés utáni regenerációban. Ezzel a gyakorlattal könnyen gyógyíthatóak az esetleges apró sérülések a hüvelyfalon. Segít a gyorsabb regenerációban. Segít a hüvely izmait feszesíteni,
ami azért is fontos, mert így mind az izomzatot, mind a kötőszöveteket erősíti. És így a hüvelyfalunk nem fog gyengülni, hanem mindig erős és feszes lesz, ami sokban hozzájárul ahhoz is, hogy minőségi szexuális életet tudjunk élni. Belégzésre szorítsd össze, és kilégzésre lazítsd el. Még 5-ször ismételd el magadba. Folytasd a gyakorlást. Majd, ha 5-ször elismételted, akkor a következő belégzésre most mindhárom izmot szorítsd össze, a végbélzáró izmát, a húdcsőzáró izmát és a hüvelyben levő hosszanti izmot szorítsd össze, és kilégzésre lazítsd el. Belégzésre szorítsd össze, és kilégzésre lazítsd el. Mindhárom izmot dolgozik most. Most a gát teljes területén van aktivitás és passzivitás. Belégzésre összeszorítod, és kilégzésre ellazítod. Még 5-ször ismételd meg saját tempódban. Majd, ha 5-ször elismételted, akkor a gátizomtorna zárásaként kicsit átlazítjuk az izmokat. Nyisd a térdedet, ugyanúgy, mint a gyakorlat elején, majd zárd vissza. Nyisd föl, és zárd vissza. Belélegzésre nyitod, és kilélegzésre zárod. Majd belégzésre még egyszer emeld meg a felső térdedet, és kilégzésre tedd vissza a takaródra. Majd orrodon vegyél egy mély lélegzetet, és a szádon keresztül fújt ki, ezzel tudatosítva, hogy a gátizomtorna véget ért. Majd vedd ki a takarót a két térdet közül, oldaladra támaszkodva, lassan told föl magad, ülj fel, keresztezett lábú ülésbe, egyenesítsd a törzsedet, vegyél egy mély lélegzetet az orrodon keresztül, és a szádon keresztül engedd ki. Ezt a gátizomtornát érdemes megcsinálni akár minden egyes jóga gyakorlás után, de arra törekedj, hogy legalább egy héten 1-szer vagy 2-szer mindenképp beépítsd a napirendedbe, mert nagyon sokat segíthetsz magadon azzal, hogy felkészíted a szervezetedet, felkészíted a hüvelyedet a szülésre, ezáltal a fájások is sokkal gyorsabban fognak lezajlani, a kitolás is sokkal könnyebben fog történni, és a szülés után pedig a regeneráció meglátod, hogy sokkal gyorsabb lesz.